A nyári szezont követően októberben elindul a Gyulai Várszínház kamaratermi programja. Október 8-án már is egy rendhagyó kiállítással indul a programsorozat. Bokor Ildikó grafológus híres művészek kézírásait elemezte, és ezekből lesz látható egy összeállítás. A tárlaton olyan művészek kézírásaival találkozhatunk, mint Eperjes Károly, Rudolf Péter, Miklós Erika vagy Trokán Péter. Ugyanaznap este Hamvas, Márai, Vörös, Füveskönyvek az Élet nagy kérdései címmel látható egy előadás Dunai Tamás és Binder Károly közreműködésével. Október 14-én pedig az abszurd humor kedvelőit várják, hiszen Dolák Sali Róbert önálló estje lesz látható a kamarateremben. A mostani estjének az a cím, hogy Pedig de. Ez egy kétrészes program lesz, amikor mindazokat a népszerű figurákat itt is láthatjuk majd, és nevethetünk rajtuk, akit annyira szeretünk, a Boborján és a többi az öreg szerepében, aki a jellegzetes repülősapkába, bőrsapkába tűnik fel mindig, és hát azt gondolom, hogy őt nagyon sokan szeretik, remélhetőleg jól fognak szórakozni, akik eljönnek Dolák Sali Róbert humorestjére, amely október 14-én lesz. Október 15-én filmklubba várják az érdeklődőket, ahol Fellini Oscar-díjas Casanova című 76-os alkotását tekinthetik meg a filmbarátok. Október 21-én Élet elvitelre címmel Szabó Balázs bandája lesz a kamaraterem vendége lemezbemutató koncertjével. Az októbert Axel Hestenius Pacal pörkölt Sok szavtal című vidám története zárja, Őzáron, Kedvek Rihárd és Cseh Zsuzsa közreműködésével. Egy vidám, kedves történet két emberről, akik a elmegyógyintézetből szabadulnak ki, bár nem olyan betegek, akiknek feltétlenül ott lenne a helyük, épp ezért a oszlói önkormányzat egy lakást adott nekik, ahol ketten elkezdik az életüket, és hát arról van szó, hogy hogyan kezd ez a két ember, aki a kórházból kikerült, hogyan kezdi el az életet a civil pályán. Hát természetesen megjelenik egy felettük lakó hölgy is, úgyhogy nagyon érdekes és vidám történet, nagyon kedves történet. A Grafológiai Művész Portrék című kiállítás október 8-án nyílik, és november 15-ig látható.